Sziasztok! Jó reggelt kívánok, vagy inkább jó hajnalt kívánok. Innen Gran Sasso d'Italiából, ott megy le a hold éppen. 1430 méter magasan aludtam. Nem állítottam sátrat, mert minek? Hűvös éjszakám volt, de nagyon jó éjszakám volt ennek ellenére. Oda nézzetek. Itt a szakadék fölött aludtam. Ez igazából úgy törvényszerű, hogy először a környék legmagasabb hegyének oldalát kell, hogy megsüsse a felkelő nap narancsos fénye. És úgy tűnik, hogy így is van. Thank you.
Corno Grande. Van egy monti srác már fönt. Na itt a vár. Elég szédületes a magasság. Na. Eléggé zerge járt a hely. Este különben elég népes volt egy 10 óráig. Mindenki naplementét jött megnézni, meg itt szelfizgettek, meg... Aztán már csak a 3 fotós volt, még 11-ig. Utána senki. Az ég egy adta világon. Reggel 6-ig. Enyém volt a birodalom. Enyém volt Calascio falu maradványa. Én voltam a várura. Na, oda süssetek. Ejha. Be is lehet venni. Na nézzük. A nap felkelte valami írtó szép volt. Azért végeznek némi állagmegőrzést. Körbesétáltam a nagy központi tornyot, ahova nem lehet bejönni. Még nyilván oka van. Ne is firtassuk. És a falu maradványa. Benéztem még a faluba is. Bár ez így az ember, benéztem a faluba. Kicsit más kép jelenik meg előtte. Benéztem a faluba, a boltba. Benéztem a faluba egy kocsmába. Én benéztem egy középkori, rég néptelen faluba. Hát, innen aztán van kilátás. Na még innen is, mielőtt cuccolok és indulok tovább. Megérte meg sasolni? Hát bőven. És ott van, Corno Grande. Kissé párában a Gran Sasso. Gran Sasso hegység, nemzeti park. A mai napon még egy meglehetősen érdekes szakasznak ígérkezik.
Terveznem is kell most már lassan. Kell gondolnom ilyen dolgokra, hogy hogyan tovább, meg hasonlók. Ez baromi látványos, valami iszonyatosan. Egy Appenninektől az Adriáig terjedő erődrendszernek a része volt, inkább ilyen megfigyelési céllal hozták létre ilyen magasságban. Eredetileg már a 11. században a falu jó 200 évvel később települt köré. Jó néhány viharos évszázadot látott. Igazán nagy katonai ostrom nem igazán, viszont a földrengések ezt a várat is megtépázták. Egy-két perc múlva 7 óra, úgyhogy el is kell indulni. Már össze is cuccoltam, szóval semmi probléma. Közelebb ért ez a pára. Hát most már így mondom idézőjelbe. Ez erősen füstnek tűnik, és minthogyha füst szagot is hozna a szél. Még a végén idén sem úszok meg ilyen bozott tüzes, erdőtüzes füstöt. És itt látható, hogy ott is ott az a sáv, így beteríti, füstnek tűnik. Hajnalban még párra lehetett volna, mármint hogy annak tűnt akkor még. Most már nem nagyon. Kezd jó idő lenni. Éjszaka elég hűvös volt. 1431-en aludtam úgy körülbelül. És így pont a hőmérséklet kapcsán, hogy mutassam meg, hogy idén KTM Sopron támogatott kerékpáros ruházattal, például ezzel az Endura nagyon profi, állítólag a legprofibb kerékpáros mellény a piacon, ezt nem tudom, amikor bementem az üzletbe, annyit mondtak csak, hogy ne nézzem meg az árát, csomagolják. Jó, tehát Endura. Hát nem tudom, hogy ez a legprofibb, de hogy iszonyatosan jó ez a mellény, azt tuti. Meg Endura kesztyűket is kaptam. Azt mondták, hogy nem kell reklámoznom ezt, vagy ilyesmi, csak egyszer muszáj elmondanom, annyira jó ez a mellény, hogy nagyon jó szolgálatot tett ezen a túrán. Nagyon hűvös reggelek, hűvös esték, és a fensíkokon fönt 1400-1500 méteren, pedig sokszor napközben is, kora délután is olyan hűvös szél fújt. Jól jött, jól jött. Elindulok. Érdekes lesz most így a vonalvezetés, mert legurulok, és megyek egy ívet, így kicsit visszafelé, és aztán megint visszakanyarodom a Majella irányába. Nagyon várom a mai szakaszt. Búcsú a helytől. Még érdekes ez a kis kápolna is. 16. század végén, 17. század elején építették, abból az okból, hogy hálát adjanak a szűzanyának, mert győzelemmel zárult itt egy kisebb ütközet, a pápai államból tört be egy kisebb csapat erre a vidékre. De a helyiek legyőzték őket. És most így a kerékpár nyergéből is. Rocca Calascio. Hát, szia! Bocsánat, esetleg itt rászkódott, vagy valami, de időnként vannak ilyen nagyobb kövek. Jól járható az ösvény. Csak van egy-egy nagyobb kő, akkor megakadok, vagy lecsúszik a kerék. Azt érdemes megemlíteni, hogy 1980-as években helyreállították néhány házát az alsó részének a
tehát a falu alsó részének, és ezt most a turizmus vendéglátás szolgálatába állítva őrzik meg az utókornak. Nem hülyeség. Nem nincs nyitva semmi. Ebből az irányból jöttem, most mutatom a helyreállított részt, nagyjából, amennyire meg tudom mutatni. Tehát vannak itt a romok, a romos, romos felső rész, azok alatt, romok alatt gyakorlatilag néhány helyreállított utca, de hát nem lakják őket így állandóan, házakat, csak szerintem ilyen kivehetőek, ilyen szállásnak, meg esetleg ilyen kis étteremnek használják őket. Na, lejjebb jöttem egy szinttel. Itt például a Refugio, bár, kafé. Sajnos nincsenek nyitva. Nem is tudom, hogy ugye egyáltalán nyitva vannak-e, vagy hétköznap nyitva vannak-e. És itt értem ki a faluból, a falu helyreállított részéből. Állnak a parkolóban, úgyhogy feltételezem némelyik házban vannak vendégek elszállásolva. Vagy azok a helyiek, akik üzemeltetik ezeket a vendéglátóipari egységeket. Ez egy kegyetlen jó hely, nagyon érdekes. Még így is azt mondom, hogy nem egy felkapott hely. Tehát, hogy az egyik leghíresebb látványosság Abruzzóban, és nem olyan, mint nyári turista szezonban, éjszakabbra bármi más. Igen, nagyon jó néznek ki ezek a házak, ezeket nagyon szépen helyrehozták. És akkor ez az a szerpentin sor, ami föntről is látszott. És akkor a lényeg, ha úgy tetszik, a vár maga. Pici vár, de annál impozánsabb, annál gyönyörűbb. Megértem, hogy rákerült egy legszebb várakat felsorakoztató listára. Nyilván itt a helyszín, ami nagyon sokat dob. Sőt, tulajdonképpen az a fő oka maga a hely, ahova épült, meg a környék. Jó kis szerpentin. Olyan irtózatosan nem fogok legurulni, de vesztek némi magasságot. Nem bírok betelni ezzel a helyjel. Láttam én ezt lentről 2013-ban is. Nem jöttem fel akkor. Az aszfaltos túra volt, aztán megvoltak a célpontjaim. És megvan a forrás is, ki is használom a lehetőségeket. Na, oda süssetek. Igen, jól látszik a kápolna. Visszatekintésben a vár és a romos falu, Rocca Calascio. Ja igen, és az éjszakázó helyem is egyben. Tehát ez ilyen minden az egyben típusú rendkívül jó élmény. Alig néhány kilométernyi aszfaltozás után ismét terep. És emelkedőben aszfalton gurultam. Na mondjuk ez se rossz út, minőségesen. Tehát, hogy se a vonalvezetés, kilátás, se a minőség. És a gerinc mögött, amire most nagyon jó a kilátás, ott van a Campo Imperatore.
ez a füst kissé érdekessé varázsolja a tájat. Hozzáteszem, következő évtizedekben szerintem nem lesz nyári túra erdő vagy bozott tűz nélkül, a mediterránban végképp, de már nagyon máshol se. Hogy aztán milyen? Jó kérdés. De hát nem csak a mediterránban, hát tegnap írt a feleségem, hogy Ausztriában erdő tűz van. Soprontól nem messze. Húha, elég holdbéli táj. Nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy hol kelek át ezen a gerincen. Ott. Ott fogok valahol. Mai napról is elmondható, hogy eddig alig találkoztam emberrel. Majdnem minden napról elmondható. Ott az előző völgyem, és ebben a kis nagyon-nagyon összeszűkült átjáróban megyek át a következő völgybe. Nem sokára már a Campo Imperatore is feltűnik. Át is keltem a következő völgybe, ez is még egy ilyen nagyon pici. Hú, jó ideje. Egyfolytában kaptató. Korai az időpont még, de tűz a nap. Hú, ezen a szakaszon nem filmeztem. Bődület meredek volt, kitartóan. Kimásztam abból a kis völgyből is a következőbe. Kezd jó meleg lenni. Viszont cserében már majdnem 1500-on vagyok, és mindjárt átbukkanok oda, na arra is kíváncsi vagyok. Elhagyott kis házikó. Rifugio. Ponte del Cane. Érdekes. Találok egy forrást. Tuti meg fogok pancsízni. Beleágasztam egy másik útba. Nagyjából el is értem az 1500-at. Már úgy nézem, kis visszaereszkedés jön. Á, ismét egy ilyen kis tál alakú völgy. Füstös a levegő. Sziklás vadvidék. Na majd lesz forrás, elméletileg, és lesz egy fakultatív útvonal is, amit beiktatok. Na ez az emelkedő se adja könnyen magát, és még ez a laposabbik alsó rész. Megint átjöttem egy sziklakapun, következő völgybe. Lepnek a legyek nagyon. Figyeljétek, milyen szerpentinek vannak ott az úton, egy oldalban. Na de kemény volt ez a szerpentines rész, amit mutattam. Viszont elértem az 1600-at. És itt mindjárt átkelek a következő völgy felé. Itt az átjáró. Na de ezt csak nem tudtam megállni, megmutassam. Ott a vár. Alvó helyem. Jó kis kalandok színhelye. Kimásztam. Onnan is.
elég lépcsőzetes. Egyik völgyből ki, következő lépcsőfok, a következő völgy. És abból is ki. Megint egy lépcsőfokot. Hú, nem egyszerű. Kilométerben alig mentem ma még, de szintben eléggé kezd ott lenni. Pedig még reggel van. És megint egy ilyen átkelő. Itt érem el a legmagasabb pontot. Kút. Mint hogyha nem működne. 1650 fölött vagyok. És meg is kezdtem a gurulást. Onnan a magaslatról. Ez most egy kitartóbbnak tűnik egy kicsit. És ott a Campo Imperatore. Olaszország legnagyobb felsíkja. Az egyik kedvenc helyen. Igaz, még csak egyszer voltam, de annyira szívembe zártam. Muszáj volt visszajönni. És ott a Corno Grande. A nagy szarv. Na itt aztán forgattak jó néhány híres spagetti westernt. Keoma kezdő jelenete. Itt forgatták, itt lovagol Keoma. Közben jön a zene meg a feliratok. És az Ördög jobb és bal keze 2-nek a bevezető jelenet sorát is itt forgatták. Annyira meredek és köves az út, hogy gurulni se nagyon lehet rajta. Nemhogy még gurulás közben filmezni. Azért gondoltam, megmutatom Campo Imperatore-t. Köztünk legyen mondva, Keoma mondjuk nem a legjobb spagetti western, bár vannak erős jelenetei, Franco Nero főszereplésével készült, vannak elég rossz kritikái, de mondom, vannak benne jó pillanatok. De az Ördög jobb és bal keze 2 is szerintem az egyik legrosszabb Bud Spencer Terence Hill film. És az egyik legrosszabb folytatás. De annak is vannak nagyon jó jelenetei, nagyon erős jelenetei, amik nagyon emlékezetesek, és azok közül az egyik az pont a bevezető jelenet, amit itt forgattak. Itt forgattak valahol ott a túloldalon. Valahol ott a túloldalon. Ott az országút. Biztos lehet látni az autót, ahogy megy. De ki fogok most menni majd egy kis aszfaltos programra. Nem nagy kitérő lesz, de izgalmas. Hú, és az ereszkedő. Na ez az a hely, amit úgy hívnak, hogy az olasz Tibet. Elég szerencsétlen elnevezés, de hát tényleg. Na ez viszont már működik. Vételezek is vizet. Kísértem az országúthoz. Az útvonal jobbra fordulva néhány kilométeren aszfalton megy. Én viszont most balra fordulok egy icipicikét, egy fakultatív program kedvéért. Föltekerek 2000 méter fölé. Föltekerek az Appenninek legmagasabbra vezető aszfaltos útjára. Voltam fönn már, de nagyon vártam már, hogy visszajöjjek. Ott jöttem lefelé. Azért basszus, ez így visszanézve is elég meredek. Elértem a fennsík másik végébe. Igen, egyenesen lágvilába tudnék menni. Na és akkor Campo Imperatore, a magaslat maga, jobb irányban.
Az elágazás után egy kis lejtő van, és most már egy jó ideje takarásban van a Cornó Grande, de megint előbukkan. Alig találkoztam autóval, de most egy picit megélénkült, főleg L'Aquila felől. Tehát ahogy jöttem a fensíkon, tehát a Campo Imperatore fensíkon, ott nem volt senki, most a másik irányból jönnek inkább. És ott a Cornó Grande. Jobb oldalt az alacsonyabbik csúcs, és innen magasabbnak tűnik talán, az 2901 néhány méter, és a bal oldalon pedig a nyugati csúcs 2912. Egyébként döbbenetesen megidézi a Dolomitok hegyeit, a Cornó Grande, de nem dolomit építi föl, hanem leginkább mészkő. Na, most már hová gurulok? Pedig már voltam is, itt emlékeztem is, de... Na, ez egy 1600 alá már, mondjuk azt már nem nagyon hiszem. Lemegyek, de... kapaszkodhatok majd vissza. Hát micsoda dolog ez? Uralja a tájat a Cornó Grande. Ott van fönt az a beszögellés. Hát van síközpont, meg valami obszervatórium. Ugye most egy kicsit ilyen dél-keleti irányból nézek rá a hegyre. Tehát így a déli oldalát látom. Az északi oldalán van egy parányi gleccser is, ami Európa legdélebbre fekvő gleccsere. Hát annak is megvannak számlálva a napjai. Milyen kék az ég. Egy felhő sincs. Érdekes, hogy olyan 5 percenként kicsit így megélénkül az út, és eljön néhány autó. És utána 5-6 percig semmi. És csak olasz rendszám. Összesen ma olaszon kívül egy hollandot, meg egy britet láttam. De tegnap is például csak olasz. Nem nagyon jönnek ide már az európai turisták. De más se. Gyalogtúra útvonalak is nyílnak innen. Én meg elértem az 1800 métert. Abszolút túra rekord. 1700-on voltam. Első nap a Majellában, terepen. De most megdöntöttem. ...1950-en vagyok már, egy pici visszagurulással. Elég kemény mászás ez. Annyi újdonság van azóta, hogy utoljára itt voltam, hogy az út legfelső szakasza az csak fizetéssel, jegyvásárlással vehető igénybe. De kerékpárral természetesen szabad. Talán kevesebb autós lesz már így az utolsó 200 méter szinten. Eddig se volt ritka a 10%. Kemény ám ez. Kösse fel a gatyát, aki erre jön. Hát azért jönnek néhányan, nem zavaró. Na, elértem a 2000 métert. Annyi különbség van a 9 évvel ezelőtti mászáshoz képest, hogy az egész korán volt, júniusban, ilyen hófalak voltak az út szélén. Itt is például. Neki támasztottam a biciklit. Úgy fotóztam. Na szóval, 2000 méter.
nem sokára fölérek. Hivatalosan én úgy tudom 2130, de van egy tábla is, amin van, ami legalábbis 9 éve volt, van magassági adat, és én nem emlékszem, hogy a táblán mennyi volt. Ez ilyen adatok engem nem nagyon érdekelnek. Mármint így hajszál, pontosan nem. Gyér a forgalom! Kis helyzetjelentés 2050 fölött 2100-hoz közeledem már. Ja, micsoda szerpentin. Oda sasoljatok. Kanyargós felső rész. De ez itt már nekem a célegyenes. Gírbe-gurba célegyenes. Tiszta hülyének érzem magam, de azon gondolkodom már jó ideje, hogy én nem emlékszem, hogy lett volna felvonó 2013-ban. Na mindegy. Vagy csak innen maradt meg az emlékeimben. Igen, azért jönnek föl sokan, hát csak hogy följöjjenek, de hogy sokan azért, mert innen indulnak ilyen gyalogtúra útvonalak, ott is fenn valami refúgió látszik. Ez azt mutatja, hogy 2100. Még egyébként az enyém most elég megbízható. Jó kalibrált, és 2118-at mutat. Ezen meg olvass el az ember, hogy mi van a sok matrica alatt. Hegyvidéki élet. Mint egy hágúk olyan. Na, kajálok valamit szerintem. Kajálok valamit. Húha, lehet venni sajtot. Életemben először történt velem, hogy a boltban hagytam valamit. Tegnap a sajtot, amit vettem reggel a boltban, ott hagytam Lákvilában. A srác így félre dobálta, mert sokan voltak, pont, az egy pénztár működött, és így félre dobálta a másik fakba, és ott felejtettem, nem vettem észre. A gyerekek engem meg lehet győzni, meg is tették itt a srácok. Hamburgert fogok enni, de olyan hamburger, helyi specialitás. Minden helyi benne, helyi sajt, helyi sonka, helyi nyavaják, mindennel tele, úgyhogy egy próbát teszek vele. Grazie mille, grazie. Grazie. Na, erre érdemes vetni egy pillantást. Kértem egy piccola sört is. Most pihenek úgyis egy darabig. Hát pedig ez tényleg nem volt így kiépülve 2013-ban. Most eljövök ide a másik oldalára. Hát a füst miatt nem az igazi. Füst miatt nem az igazi. Ez itt a Velino. Szirente lehet ott. Igen, az nagy gerinc, szirente. És itt a füst nagyjából a Campo Imperatore környékéről így kiürül, de áttevődött a L'Aquila nagy völgyébe. Hát, jól van, ez van. Na most ahhoz képest, hogy emberrel alig találkoztam, volt, hogy fél napokig, ez most egy elég népes rész. Én a mondó vagyok, hogy ideje is elindulni. Igen, ott van az obszervatórium. Vár ismét a fensík, és aztán várnak a kalandok. We'll be right back.
lédületes gurulás. Ebben a tekintetben semmiben nem különbözik az Alpoktól. Látványvilág is időnként olyan, sőt néha olyanabb is. Persze Appenninek nyilván nagy átlagban nem ér fel az Alpokhoz, a nagy tesóhoz, de azért én mégis nagyon szeretem. És hol vannak az Alpokban ilyen frankó völgyek? Országút is olykor fénysebességgel előznek be. Mondjuk a motorosok is. Búcsú a Corno Grandétól! Igen, szépen kitisztult a levegő most már. Nagyon jól látszik a Majella. Látom a Monte Amarót. Ami ugye az ezüstérmes a Corno Grande után az Appenninekben. Ciao! És legurultam, úgymond legurultam. Igen, itt vagyok a fennsíkon, de továbbra is 1500 fölött. És itt is fogok menni. Elképesztő egy hely. Leértem az elágazáshoz. Vannak árusok. Annál a bácsinál vettem sajtot. Igazi hegyi abruzzói sajtot. Úgyhogy ezt is pótoltam. Mert hogyha az én táskámban nincsen sajt, akkor ott valami nagyon nagy baj van. Márpedig tegnap nem volt. Úgyhogy egyszerűen, mint a vákum szívta be a táskám a sajtot. A hegyi sajtot. Ilyen hegyi sajt volt a hamburgerben is. Életem egyik legkülönlegesebb hamburgere volt. Helyi marhahús, helyi sonka, helyi sajt. Nagyon-nagyon érdekes volt, de iszonyatosan jó, kimondottan jó. Belemegy az előzésbe a motoros? Hát ez hülyébb, mint gondoltam. Ilyen kék eget, nem tudom mikor láttam utoljára. Utoljára látom a Corno Grandét, de azért most már távolodom. Szóval búcsúznom kell. Egyre inkább. Ott az a kút, ahol vételeztem vizet. Ott az út, ahonnan gurultam le, tehát visszaértem. Csak ezt akartam mutatni. Most folytatom egy kicsit az aszfalton, aztán megint lesznek jó terepes részek. Egy kis magaslat, és mutatom ezt a völgyet. Azt hiszem a Keumában is felhasználták több jelenethez, de más olasz mozikban is forgattak jelenetet. Egy-egy rövid jelenetet itt. Átkeltem azon a bukkanón, itt van a völgynek a másik kijárata. És én azt hiszem, hogy itt forgatták valahol az ördög jobb és bal keze kezdő snittjeit. Amikor ott zabálnak a rossz fiúk és
jönnek még rosszabbak. Bud Spencer karaktere és Terence Hill karaktere is ellopják mindketten a rossz fiúk kajáját. Azt hiszem, hogy ez a meder, nem vagyok benne biztos, szerintem ott, de lehet egy kicsit följebb. Ja, igen, és Franco Nero Keoma szerepében itt lovagolt így leföl a főcím alatt, ezen a részen, itt meg ott fönt. Igen, ez teljesen felismerhető. Csak nem nyári viszonyok között vették fel, olyan kicsit zordabb az egész. Hozzáteszem, az is nagyon jól néz ki. Rendező döntése volt, hogy kicsit ilyen zordabb időjárási viszonyok között forgassanak. Igen, teljesen jól ráismertem a helyszínre. Itt van róla egy tábla is, emléket állít. Ezt most kimondottan az ördög jobb és bal keze kettőnek. De a Keomát is mondom, itt forgatták, a bevezető snittet, meg több egyebet is. És mivel a túra egyik eddig kimondatlan, de hát magamnak ugye kimondott, hiszen a tervet én csináltam. Tehát a célja a túrának az egyik az volt, hogy a kezdő snitt forgatási helyszínét meglátogassam. Nagy Bud Spencer rajongó vagyok, ugye? Ezt mindenki tudja. Igen, és ott a szikla előttem. Na most ugye tavasszal, hóolvadáskor itt azért víz hömpölyög lefelé, tehát a viszonyok azóta, 70-es évek eleje, gyerekek, azóta azért változtak, a szikla az megvan, illetve a sziklák. Igen, itt jött Bud Spencer, meg aztán a következő jelenetben Terence Hill, és ott volt a zabálás. Azért ráismerni, hiszen én is a kanyar után azonnal ráismertem. És akkor még a táblát nem is láttam, hogy tényleg ez az. Picit változott, igen, de hát ez természetes. 50 éve. Igen, onnan jött Bud Spencer, aztán Terence Hill valahogy, és akkor itt főzögettek. Azért rá lehet ismerni. Van itt néhány Bud Spencer rajongó egyébként, de én azt hittem, hogy többen zarándokolnak ide, azt olvastam, hogy ez ilyen zarándok hely lett, aztán 5 ember. Ott a tábortűz helye is. De minden megvan. Úgy örülök, hogy sikerült megtalálni. Fontos pontja volt a túrának. Na, ez jó volt. Jó program volt. Azt nem gondoltam, hogy ennyire könnyű lesz megtalálni, meg hogy még tábla is jelöli. Az első rész, hát ami ugye világbajnok, az ördög jobb és bal keze, annak a jeleneteit, fő jeleneteit nem itt forgatták, egy hegységgel arrébb, amit most nem látogatok meg, majd legközelebb. De ezt megnéztem. Mi van? Sütőverseny van? Oda nézzetek. Ipari sütögetés. Itt a Campo Imperatore fensíkjának keleti peremén. Hát lassan nem csak Corno Grandétól kell elbúcsúznom, hanem az egész Campo Imperatore-tól. Oda süssetek, Campo Imperatore, az egyik kedvenc helyem. Olaszország legnagyobb fensíkja, nagyon magasan is fekszik. Az olasz Tibet. Bármilyen hülye is ez az elnevezés. És... Viszlát!
Campo Imperatore. Bőszen kifelé tartok. Ugye újból kis hágón keresztül, még aszfalton. Nem sokáig lesz ez így. Hát, az egyik legjobban várt helyszíne volt a túrának, annak ellenére, hogy voltam már, vagy pont azért, mert voltam már, és tudtam, mennyire jó. Hát ezt nem tudom. Nagyon vártam. Nagyon jól sült el minden. És meg is van az újabb terepes szakasz. Megkezdődött. Hát, ha már a vadnyugati hősök nyomában járok, nem is igazán stílszerű az aszfalt. Az a baj, hogy sajnos nem működött az a forrás. És nagyon messze van a következő. Nem tudom, lesz-e bármi más lehetőség. Nem sok vizem maradt ebben a melegben. Vagy 10-12 kilométer egész komoly terepviszonyok között a hőségben, vagy inkább 13-14 is talán térkép szerint a következő forrás, ami szintén nem biztos, hogy működőképes. Na ez egy érdekes szakasz lesz. Be kell osztanom, amin van. Aztán nem sokat. Kicsit megváltozott a táj most. Erdős. De 1500 fölött vagyok továbbra is. Ilyen erdős, tisztásos, de alapvetően ilyen jó sziklás rész ez is. Hát a nagy vadnyugati puszták után elég érdekes, de felüdítő ez a sűrű erdei tekerés. Micsoda árnyas erdő. Ez most egyébként jó is. Kezdett egy picit meleg lenni. Ismét felhívom a figyelmet arra, hogy bükkös. 1500-an. Kárpát-medence környékén, Kárpátokban, Alpokban, ebben a magasságban rég nincs bükk. De ugye itt délen, igen. Ez is milyen vadvidék. Farkasok egy jó része ezen a nemzeti parknak ezen a részén él, ezen az erdős részen. Mondtam, hogy kevés, hanem igazán összefüggő erdő van erre. Farkasok ezt kihasználják. Nagy visszaereszkedés lesz. A körön, tehát ezen a farkas odú, farkas üreg elnevezésű túraúton a legnagyobb visszaereszkedés. De hát lassan a végéhez érek. Sűrű erdőből váratlanul egy tisztásra érkeztem. Valószínűleg az erdei tekerésnek még nincs vége. De most single track. Én úgy gondolom, változatos ez a mai nap. Ereszkedem le, ereszkedem ki az erdőből. Valami nagyobb út is véget ér. Itt lakókocsi. Újabb völgy. Lovak, marhák. És juhok is. Aztán mindenit. Na, hát ezen az úton kell majd jönnöm. Ezen a lentin, vagy a föntin? Na most ez hirtelen, majd ha leérek, akkor kiderül. Felettébb élvezetes móka az átkelés ezen a völgyön. Kicsit göröngyös a talaj, de egyébként stráda. Jó, de befűtöttek ma. Tegnap még jóval hűvösebb volt ilyen magasságon.
Jóval szélesebb ez a völgy, mint ahogy fentről tűnt. Még át is keltem itt középen egy magaslaton, és most egy völgynek egy másik szakaszára érkeztem. Nem mindig egyértelmű, hogy hol megy az út. Ott is lovak legelésznek. Most például csak a trekket követem itt a pusztában, mert út az nem nagyon van. Ott megy egy, most ide vágtam át egy kicsit. Itt lent arról a másikról. Ilyen szögletesen cikcakkozik ide-oda a trek. De az utak mindig eltűnnek a nagy fűben. Itt érek ki a völgyből. Meg kellett másznom egy nagy magaslatot is. Legurulni. Viszont nagyon érdekes, óriási üvöltözés, visonglás, visítozás, sikoltozás, üvöltözés megy az erdőbe. Nem tudom, hogy mi ez. Megfejtés, mert már kezdett ilyen hátborzongató lenni. Volt ott egy pihenőhely, de mondom, nem állok meg, megyek tovább, mert ennek a végére akarok járni. Mik ezek a kísérteties hangok? Gyerektábor. Valamit játszottak az erdőben. De mintha nyúzták volna őket egyébként, de komolyan. Na, ahogy eljöttem mellettük, egyből azt játszották, hogy lőnek rám. Amit tehettem, elhajoltam a golyók elől, és visszalőttem. Hát most muszáj megvédenem magam. Gyerek táborban van egy kis kút. Megtöltöttem a kulacsokat, úgyhogy már kezdett elfogyni. Jó meleg volt. Különösen a keresztül azon a hát azon a völgyön. Rengeteg ló, marha, birka. És ott nagyon komoly emelkedők voltak abban a völgyben. Meglepő módon. A gyerektáborok után vagyok néhány száz méterre, kijöttem ott az aszfaltra. Megnéztem épp a magasság gomat. Kijelzőn 1464, amikor megláttam ezt, hogy itt egy ilyen brutális, mély szakadék. És ott van szemben a Majella. Ott a legnagyobb csúcsa Monte Amaro, bocsánat, ott látható is, Monte Amaro. Ugye az is egy ilyen nagy mészkő tömb, és a tömbből emelkednek ki ilyen kisebb-nagyobb csúcsok, mint a Schneeberg. Tehát nem úgy, mint a Gran Sasso hegység, hogy hát az is egy nagy mészkő tömb, hát látszik, hogy itt vagyok a szélével, hát nézzétek. Csak itt azért vannak ilyen különálló nagy hegyek is. Jó, ott is, persze ott is, de hogy ott a legmagasabb csúcs, mondtál már, hogy nagyon-nagyon jól látszik ez a hatalmas tömb. Odalent meg ez a tipikus olasz táj. Hú! Igen, itt most ez a legnagyobb visszaereszkedés az egész útvonalon, és akkor aztán úgy vissza. És én ott már el is fogok majd búcsúzni az útvonaltól, nem megyek vissza egészen a kempingig, ahonnan indultam, mert nekem az csak kitérő, mert az a rész már úgyis csak aszfalt úton megy, és ugyanazon az úton vissza kellene jönnöm, miközben nekem más terveim is vannak. Na de most egyelőre itt az ereszkedés lesz az érdekes. Fú, ez a mélység. Nem semmi. Na ez még döbbenetesebb kilátás. Ugyanaz a téma, de a kilátás jobb. De hegyeket már mutattam eleget mostanában. Lehet, hogy jobban érdekel benneteket az Adria. Az a kék sáv. Az bizony az Adria. Mindjárt jobban is fog látszani. Igen, ott van a tenger.
Na most még jobb, ott van a nagy kékség. Hát a tengerpartról is látszott a Gran Sasso, tehát nem is kell, hogy látszon a tenger. Na, itt egy juhász. Gyors ereszkedő, szó se róla. És le is értem ezer alá. Hát ezen a túrán inkább az volt az extra, amikor ezer alatt voltam, nem amikor ezer fölött. Az teljesen természetesnek számított. Szinte ilyen kis vízesés rendszer. Ott is zubog le a víz több lépcsőben. Megálltam egy kicsit, leültem oda a kőre, pihentem. A Mária szobor. Pihentem egyet, kicsit meghajtottam a napot, aztán még nincs vége. Na, nagy száguldós gurulásból jó nagy terepes emelkedő lett. Mászom vissza, persze csak ideiglenesen. Hegyoldalba jövök így fölle. Időnként nagyon jó kilátás az Adriára. Na majd az Adria parton is leszek. Talán holnap este? Tulajdonképpen végig itt jövök a Gran Sasso tömbjének a peremén. Így is hozták el az útvonalat, úgy, hogy legyen benne sok terep is. És akkor majd így szépen valahol lemegy az útvonal oda a völgybe. Az, ami biztos. Fél 80. Még így estére jól bekeményedett az út. Erre is számítottam. A térkép alapján, meg a vonalvezetés alapján. És ennek is örülök, mert hogy reménykedhetem akár vadkempingező helyekben. Már nem csak a hegyekre, hanem bizonyos helyeken sokkal inkább a tengerre van jó kilátás. Azért még lesznek hegyek a túrán. Most éppen ösvény. Single track. Remélem itt valahol lesz valami jó kis éjszakázó hely. Bedurvult, de milyen jól tette. Megint kicsit szélesebb. Csak lesz itt valami. Nem akarok nagyon tovább menni. Lehetne még egy kicsit. Fél órát. Vészhelyzetben egy órát is. Csak akkor teljesen legurulnék a völgybe. Városok, falvak közé. Ott aztán végképp nem találnék rendesen. Jobb lenne itt maradni. Már végig is elég késő van. Mentem is 90 kilométert, jó sokat terepen. Alulról súrolom a 2000 méter szintet. Sok terepen, nehéz terepe. Hát egyáltalán nem volt olyan az erdősáv, mint ami ennek tűnt először. Teljesen a civilizáció fogta körbe, és akkor ilyen kutyasétáltatók, meg MTB-sek, meredek hegyoldal. Úgyhogy tovább jöttem. Itt meg már ilyen nagyon, nagyon civilizáció van. Majd valami lesz. Teljesen kezd kimagasodni a Majella itt előtte, ami egyébként tök természetes. Most úgy meg tudom mutatni a hegyoldalakat, hogy felhők nem fedik a csúcsokat. A Majella, a táborhely az meg nincs. Hát messze nem a legjobb hely. Itt a hegytetőn van egy kis vízszintes plac. Oda elfekszem.
muszáj volt ilyen trükköt eszközölni. Hát a kilátás mondjuk pazar, tenger és hegyek egyaránt. Ugye most, hogyha arról az útról ott így átbukkanva így jönnek itt szemben, akkor észrevesznek. Hát még egy darabig, aztán sötétben már nem. Ugatnak nagyon a kutyák odalent. A fene se tudja, hogy mit. Na, én viszont ott kiszúrtam a vaddisznókat. Már nem olyan szép a kép, így rázumolva. Tessék. Pont felém jönnek. Ott meg a Majella. Az az Amaro. Ha minden igaz. Igen. Talán. Na. Hát ez érdekes éjszaka lesz itt. De nem lesz semmi gond. Mindenre lesz szólni nekik, hogy hey! Aha, futóversenyt nyerhetnének. Na, itt vannak még néhány malac, azok is mennek. Akárhogy is, ez nagy gurulás lesz. Extra nagy. Emelkedőnek is nagy volt.